Basszom az órára. Ugyanott van. Az órára megy. Vagy nem jól van elengedve. Te nem jól fogod, basz. De így akarom most. Úgy nem jó. Tudom, hogy az íjat kell fogni így. Azt tudom én. De nem lehet. Elmegy a... Második nyilván. Izé előtt megy el, basz. Biztos, amikor kézben csak fogynak a nyilván. Egész nap híjátkodtuk, azt egy sem mentem. Na, ez benne van. Most már más hova céloztam, teljesen a fóm szélit célzom. Komolyan. Ez is benne. Ott van a feje fölött. Hol? Feje háta mögött. Ja, fehér papíron. Többet kéne edzenem nekem is. Benne van. Alatt van. Ez is? Papír alatt van, a lába mellett, látod? Pont a papír szélét. Igen. De már most a fómot eltalálom, ez haladás. Ez jó? Jobb, mint a házikó. Nem? Ja. Na, ez majdnem szívből. Látod? De nem azt célzom, amit ti mondtok. Mi azt szoktuk célozni, hogy nekünk bejön. Ez is az őzben. Tudod, hova célzok? Teljesen ennek a fómnak a sarkára. Kettő. Kettő? 3. 3. Ennyi van? 3 van az őszbe. De halálos az. Halálos. Ez nyakszív, tüdő. 4 a fómba, 2 az erdőbe. És 1 a lapon. Hát de most ez volt az első Tehát lövés. haladod. Az első lövés A kis volt. matematika azt mondja, hogy ha az első lövésből 2 mellé lőttél, azt jelenti, hogy lősz 404. Hát de 10 idő volt, hagyjad már. Az első 2 ment el. Utána kellett izélni, hogy ide célzok, akkor jön ide, bazd meg. Hát aztán egyszer sikerül, és akkor elmegy a... Hát ne